Sziasztok, én Renátó vagyok, és ez pedig itt a Tapo RV30 Max Plus robotporszívó. Ez a TP-Link Tapo márkájának a jelenlegi csúcsgépe, jelenleg kedvezményesen 170 000 forint környékén vásárolható meg, és ez pedig egy igazán jó ár, mert vannak olyan funkciói is, amik jellemzően árban dupla ennyibe, vagy még többe kerülő gépeknél vannak csak. Van egy porzsákos dokkolója, amiben porszívózás után beleüríti a koszt, van rajta LiDAR-ral kiegészített immunavigáció, 5300 Pascal a szívó teljesítménye, van mob funkciója, remek mobil applikációja és még sok minden más. Nem akarsz több százezret költeni robotporszívóra, de minél kevesebb időt töltenél a karbantartással? Ez a gép lehet, hogy neked való. A videóban elmondom, hogy milyen, kezdjünk! Ha érdekelnek a gép specifikációi, azokat most láthatjátok, papíron nagyon kis pöpec gép ez az árához képest, rengeteg intelligens funkcióval. Folytassuk a kicsomagolással. Egy ilyen dobozban érkezik, a doboz tetején egyből piktogramokkal és szövegesen is jelzi, hogy miket kell majd csinálni az üzembe helyezéshez. A doboz felső részében a felmosófej, a kézikönyvek és a dokkoló töltőkáble lesz, alatta pedig maga a porszívó és a dokkoló minden befóliázva. Csak el kell távolítani a védőanyagokat, rá kell nézni a doboz tetején lévő utasításra, telepíteni az alkalmazást, összepárosítani a porszívóval és készen is vagyunk. A párosítás is egyébként pofon egyszerű, az alkalmazás végigvezet a lépéseken és külön felhívja a figyelmet arra is, hogy távolítsunk el minden védőcsomagolást, valamint hogyan, hová helyezzük a dokkolót. Az alkalmazás magyarul beszél, sőt a robot is tartalmaz magyar nyelvet, így az idegen nyelveket nem beszélők számára is ideális lehet ez a robotporszívó. Nos, így néz ki a dokkolóján, mutatok mindent közelebbről. A dokkoló teteje felnyitható, benne van gyárilag egy 3 literes porzsák, ami takarítástól függően hónapokra elegendő lehet a kosz gyűjtésére. Minden egyes porszívózás után automatikusan beszívja a porzsákba a dokkoló a robotban összegyűlt koszt, így a tartály ürítésével nem kell foglalkozni a porszívózások után. A tetején van egy kis torony, itt van a LiDAR lézer, ami a navigációt nagyban megkönnyíti, azonban emiatt alacsonyabb bútorok alá nem tud bemenni, nálunk például az ágy alá sajnos nem fér be. Van a gép elején kamera is, kiegészítve a LiDAR-ral, ez gondoskodik arról, hogy a tárgyakat kikerülje. A gép eleje ütközőként is funkcionál, hogyha valamit mégis eltalálna. A tetején van 3 gomb, ezekkel lehet manuálisan is zónatakarítást vagy rendes takarítást indítani és szüneteltetni, vagy a dokkolóba visszaküldeni. A gép hátulja felől lehet kiszedni a portartály részt, ennek a közepe tartalmazza a portartályt és a HEPA szűrőt, ezt körbeöleli a 3 decis víztartály. Ha felmosó módban is használnád, ehhez lehet bepattintással rögzíteni a felmosófejet is, hogyha pedig alulról nézzük meg a gépet, szokásos robotporszívó formát kapunk, van oldalkefe, főkefe, meg további szenzorok és egy jó vaskos futómű is. Ezekkel a kerekekkel egyébként akár 2,2 centis akadályokat, küszöböket is le tud küzdeni. A külseje teljesen minimál, teljesen korrekt. Első használat előtt érdemes feltölteni a gépet, és el kell küldeni egy feltérképezésre. Ilyenkor készít egy térképet a kamerák és a LiDAR segítségével, ami elég pontos lett, ezt körülbelül 15 perc alatt hozta össze ebben a lakásban, ami körülbelül 120 négyzetméter. Ezután először az applikációban be kell állítgatni a szobákat, be lehet állítani a padlótípust, azt, hogy hol vannak szőnyegek, hol milyen bútor van. Ezzel feltétlenül el kell szöszölni először, hogy utána szuperül tud használni a porszívót. Természetesen lehet megadni no-go-zónákat is, vagy virtuális falakat húzni, hogyha valahová nem szeretnénk, hogy bemenjen a porszívó. Be lehet állítani a szobák takarításának a sorrendjét is, de akár azt is, hogy melyik szobában mennyire erős legyen a szívás teljesítmény, vagy mennyi vizet használjon a felmosáshoz. Nyilván nem mindegy, hogy az adott helységben faparketta van, vagy kő. Van természetesen több szint kezelési lehetőség is, akár 3 emeletes lakást is tud kezelni, ezeket külön térképekként elmenti. Szerintem a térkép tökéletes konfigurálása a fő kulcs ahhoz, hogy a későbbiekben tökéletesen működjön ez a robotporszívó. Maga a Tapo alkalmazás egyébként alapból így néz ki. Láthatjuk a robotporszívót, a töltöttségét, meg azt, hogy éppen mit csinál, és innen egyből indíthatunk többféle takarítást. Hogyha külön rámegyünk az otthonon belül, akkor láthatjuk a térképet, amiről előbb már beszéltem. Hogyha a porszívó épp takarít,
akkor az is látható, hogy éppen hol van és milyen utat tett már meg eddig. Itt lehet a térképet is szerkeszteni, illetve teljes szoba vagy zónatakarítást kérni. A 3 kis pöttyre kattintva ütemezhetjük a takarításokat, de akár vezérelhetjük innen a porszívót, minthogyha távirányítóval irányítanánk. Innen érhetők el a beállítások is, itt változtatható például a nyelv, beállítható gyerekzár, ne zavarjanak mód, vagy például a porzsákba ürítés módja. A karbantartás gombra kattintva a tartozékok használatát mutatja, hogy még mennyi élettartama van egy adott alkatrésznek, amíg tisztításra vagy cserére szorul. Ha belemegyünk az egyikbe, például a kefébe, akkor rajzokkal, szöveggel bemutatja, hogy hogyan kell az adott tartozékot kicserélni, szóval tényleg nagyon egyszerű az egész. Az abban itt vannak még további lehetőségek, például frissíthető a rendszer szoftvere, vagy beállíthatók intelligens műveletek és akár hangvezérlés beállítások is. Mondom, hogy néz ki a takarítás. Itt tényleg az a kulcs szerintem, hogy előzetesen mindent jól beállíts, és akkor az igényeknek megfelelően fog takarítani. Van 2 mód, porszívózás vagy porszívó és mop mód. Hogyha a mop fejet felcsatlakoztatod, akkor automatikusan felismeri és mop módba lép. Hogyha van mop csatlakoztatva, akkor víz is kell, ehhez minden használat előtt fel kell tölteni a víztartályt, használat után pedig kiüríteni, na meg persze leszedni a felmosófejet és kimosni, majd megszárítani. Hogyha a mop módra viszont nincsen szükség, akkor viszont gyakorlatilag hetekig vagy akár hónapokig is használható anélkül, hogy hozzányúlnál, mert akkor kiüríti a kis portartályát a porszívózások végén, és csak a porzsákot kell cserélni néhány havonta. Én a teszt miatt minden funkcióját használtam, tehát a mop mód is ki volt próbálva, és ugye mindent frankon beállítottam előre, WC, konyha, fürdő és háztartási helység az max szívóerővel és a leginkább nedves felmosási móddal ment, míg a lakás többi részét azt teljesen gyári beállításokon hagytam. Arra figyelni kell, hogy ha a mop mód be van kapcsolva, akkor a szönyegeket azokat ki fogja hagyni, hogy ne vizezze össze. Ugye ez a tapó, ez fix felmosó fejjel rendelkezik, tehát mindenképpen maga után húzza, nem egy ilyen aktív, forgó vagy rezgő feje van, amit ugye esetleg be tudna húzni, hogyha szőnyegre ér, ezért itt ez mindenképpen egy kompromisszum, a szőnyegek a mop módban azok kimaradnak. Hogyha viszont a mop fej nincsen rajta, akkor pedig a szőnyegekre van szívóerő boost mód, olyankor a szőnyegeken max teljesítménnyel megy, hogy a szálai közül is ki tudjon szedni mindent. Én azt vettem észre, hogy alapvetően a lakást nagyon szépen kitisztítja és jól fel is töröl, por és morzsa szinte 99%-ban mindenhol eltűnik, és a tájékozódása is elég jó, nem hagy ki csíkokat, tényleg minden lehetséges helyen végigmegy. A nagyobb törmelékeket is egészen jó hatékonysággal összeszedi. Egyedül, amit gyakrabban észrevettem, azok a hajszálak, főleg, hogyha a felmosás miatt nedvesek is lesznek, azok hozzá tudnak tapadni a padlóhoz, és nem minden esetben tudja őket felszívni, de alapvetően tényleg árcímkéjéhez képest jól tud takarítani, és a szegélyek mentén is egészen jól behúzza a forgókefe a morzsát, majd a főkefe pedig felszívja. A szőnyegek tisztítása is robotporszívóhoz képest elvárható szintet hoz, de nyilván ott egy motorizált kefés fejes kézi porszívó teljesen más szint. De tényleg, ahogy beállítottam, elégedett voltam a végeredménnyel, azon a pár héten, amíg ezt a gépet teszteltem, nem használtam a root porszívót és a felmosót sem a padlóra, egyedül a szőnyegeket porszívóztam ki pár naponta, mivel ugye a mop mód miatt azokat a robot porszívó kikerülte. Amúgy viszont tényleg teljes tisztaságot éreztem itthon, szóval egyáltalán nem panaszkodom rá. Hogyha van otthon szőnyeged és fel is mosnál, akkor azzal mindenképpen számolj, hogy egy root porszívóval rá kell majd menned külön a szőnyegekre, vagy külön elindítod a porszívót mop nélkül is, akár zónákat beállítva a szőnyegekre. A lakásban a teszt során egyetlen egyszer sem tévedt el, mindig pontosan tudta, hogy hol van, de azt azért hozzáteszem, hogy én porszívózás előtt mindig felpakolom az olyan tárgyakat, amik problémák okozhatnak, földön fekvő kábel vagy lábkilépő a fürdőben és stb. Bár rendelkezik elvileg tárgy kikerülő funkcióval is, azért, hogyha valami mégis a padlón marad, azért hajlamos nekiütközni, sőt néha izomból is neki tud menni dolgoknak, főleg a széklábakkal tapasztaltam ezt, vagy a stúdiófények talpával, de alapvetően nem vészes. Viszont hogyha cipőfűzőt, vagy kábelt, vagy bármi könnyen csavarodó dolgot hagysz előtte, akkor garantált, hogy magára fogja csavarni, és el fog akadni, szóval ezzel a robotporszívóval is úgy kell bánni, mint a legtöbbel,
rendezett lakásban érdemes elindítani, mert hogyha szanaszét van minden, akkor így is úgy is kénytelen leszel elpakolni, meg kiszabadítani a robotot. Üzemidő szempontjából korrekt a masina, a már előbb említett módon használtam, a lakásunk pedig kb. 120 négyzetméter, de a robot számítása szerint ebből effektíve körülbelül 60 négyzetméter az olyan felület, amin végigmegy, tehát ahol nincsen bútor, fal vagy hasonló. Ezt a területet körülbelül 1 óra 10 perc alatt csinálja meg, és a végén még 60%-os töltöttség marad benne, tehát nagy lakásokhoz is tökéletesen ideális lehet. Így kb. Azt satszolom, hogy egy ilyen 200-250 négyzetméteres lakásig simán bírnia kell egy töltéssel. Ha viszont a töltöttség 20% alá megy, akkor visszamegy a dokkolóba, feltöltődik és folytatja onnan, ahol abba hagyta. A teljesen lemerült porszívót egyébként kb. 4 óra alatt tudja fullra feltölteni. A víztartály érdekes kérdés még, az nem tud egy ekkora nagy lakást teljesen lefedni. Nálam minden egyes takarítás után teljesen kiürül a víztartály, de szerintem pont a porszívózás vége felé lehet, mert még a legvégén is látom a felmosást, gondolom még eléggé nedves marad a mop része, de ennél nagyobb lakás esetén menet közben tutira rá kell tölteni. De tényleg, árkategóriájához képest korrekt, mind navigáció, mind takarítás szinten, és mind pedig az üzemidő, arról nem is beszélve, hogy a port is kiüríti magából, így nem kell minden egyes porszívózás után a portartályt ürítgetni. És egyébként a hangja is abszolút vállalható, ilyen 50-55 decibel körül mozog módtól függően, ami egy teljesen jó érték, egyáltalán nem zavaró akkor sem, hogyha otthon vagy. Egyedül akkor hangos pár másodpercig, amikor a dokkolója kiszívja belőle a koszt, annak olyankor olyan hangja van, mint egy rendes nagy porszívónak turbo módban, de ez legalább csak egy ilyen kb. 5 másodpercig tart. Végezetül a karbantartás, amiről már azért picit beszéltem a videóban. A tartály kivételét és a feltöltését, valamint az ürítését már mutattam, és itt található a porszűrő is. Az app pedig szól, hogy mikor mit kell takarítani vagy cserélni, és azt is, hogy hogyan. Mind a főkefe, mind az oldalsó kefe, mind a HEPA szűrő cserélje egy gyerekjáték, pár másodperces tételek. Időnként pedig a szenzorokat és a töltőportot meg kell törölgetni, ami szintén pár másodperc. A porzsákot azt meg ki kell cserélni, hogyha megtelik, az is egy mozdulat, mint egy porszívónál. Meg persze az appból át is lehet menni a webshopba, ahol ezeket a kerékeket meg is tudod direktben vásárolni. Nézzük az összegzést. Alapvetően ez egy középkategóriás gép, középkategóriás árban, de azért szinte mindent tud, mint a nagyok. Én kifejezetten szeretem a porzsákos dokkolót, valamint azt, hogy sohasem kellett kimenteni, mindig jól tájékozódott, a porszívózást azt pedig rendben elvégezte. Külön tetszik az, hogy a térkép mennyire jó és szobánként milyen részletesen beállítható a kívánt takarítási mód. Szerintem tényleg az a kulcsa ennek, hogy ha jól beállítod, utána nem lesz vele baj. A porszívózási teljesítmény, valamint a felmosás is több mint korrekt. Ami nem tetszett az az, hogy mop módban nem tud szőnyeget porszívózni, ezért a szőnyegfelületeket azokat kihagyja, de árérték arányban ez egy egészen jó gép, pár tulajdonságában azért túlmutat ezen az árkategórián, de nyilván vannak nála okosabb vagy erősebb gépek is a piacon, de akkor sokkal jobban zsebbe is kell nyúlni hozzá. De hogyha nincsenek kifejezetten speciális igényeid, csak egy csendes, egészen jól takarító robotporszívó kell, amivel minimálisan kell csak foglalkoznod, akkor a Tapo RV30 Max Plus egy érdekes opció lehet, amit a hivatalos viszonteladóknál, mint például a MediaMarkt vagy a Euronics jelenleg akcióban 160-170 ezer forintért kínál 2 év jótállással, és valahol mindig szokott rá lenni akció. Van egyébként egy plusz nélküli variánsa is, az teljesen ugyanez a gép, de abban nincs a csomagban hozzá a porzsákos dokkoló, így én inkább a plusz variánst javasolnám, mivel az a dokkoló, az tényleg elég jó dolog. Ti mit gondoltok róla? Vennétek ilyet? Vagy van Tapo porszívó valakinek hosszú távú tapasztalattal? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha hasznos volt a videó, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban. Ciao.